to the 700 Club and thanks so much. Üdvözöljük Önöket a 700-as klubban. Mai adásunkat egy Izraellel kapcsolatos hírrel kezdjük. Súlyos következményekkel fenyeget Kamala Harris, amennyiben Izrael nem hagy fel a Rafahi offenzívával. Benjamin Netanyahu ugyanakkor kijelentette, ez az egyetlen módja annak, hogy teljes győzelmet arassanak a Hamas fölött. Eközben az IDF katonái a gázai Al-Shifa kórház területén küzdenek a terrorszervezettel. Chris Mitchell következik. Hat napon át tartó harc után az IDF bejelentette, 170 terroristát iktattak ki, és 800 személyt tartóztattak le, akik mind bázisként használták a gázai Al-Shifa kórházat. Ez a hadművelet még nem ért véget. A Hamas és az iszlám dzsihád terroristái elbarikádozzák magukat az Al-Shifa kórház termeiben. Ők rombolják le a kórházat. Izrael védelmi minisztere épp Washingtonba tart, hogy Lloyd Austin védelmi miniszterrel megvitassa az izraeli légvédelmi rendszerhez szükséges fegyverek kérdését. Eközben egy szintén Washingtonban tartózkodó izraeli delegáció a Rafahi offenzívával kapcsolatos tervekről tárgyal. Amerika ugyanakkor ellenzi a hadműveletet és más alternatívát keres. Kamala Harris alelnök vasárnap súlyos következményekkel fenyegetett, ha Izrael katonai hadműveletet indít Rafah városa ellen. Több beszélgetés során is világossá tettük, hogy hatalmas hiba lenne bármilyen nagyobb katonai művelet Rafah városában. Következményként akár feltételekhez is köthetik az amerikai katonai segélyek folyósítását. Benjamin Netanyahu pénteken közölte álláspontját az amerikai külügyminiszterrel. Lehetetlen teljes győzelmet aratni a Hamas fölött anélkül, hogy bemennénk Rafah városába és felszámolnánk az ottani terrorcsoportokat. Remélem, az Egyesült Államok támogatni fog minket, de ha nem, akkor egyedül cselekszünk. Izrael ma a Purim ünnepén emlékezik meg arról, hogyan győzte le annak idején Eszter királyné a zsidók kiirtására irányuló perzsa összeesküvést. Idén ennek különösen nagy jelentősége van, hiszen sokan úgy érzik, ismét a túlélésért kell küzdeni. Az egész világnak meg kell érteni, hogy október 7-e soha többé nem történhet meg. Ugyanezekben a napokban ünnepli a keresztény világ azt a napot, mikor Jézus Szamárháton vonult be Jeruzsálembe, és sokan messiásként ünnepelték őt. Még ebben a háborús időszakban is tömegek látogattak el a Szentvárosba, hogy Istent imádják és Izrael támogassák. Tudom, hogy milyen fontos ez a hely. Azért jöttem, hogy imádkozzak a zsidóságért és minden emberért. Jézus Krisztus iránti szeretetem miatt vagyok itt. Chris Mitchell, CBN News, Jeruzsálem. Fontos, hogy kiálljunk Izrael mellett, hiszen az egész zsidó nemzet léte került veszélybe. A Hamas ugyanis megfogadta, hogy újra és újra megismétli azt, ami október 7-én történt. Emlékezzünk csak vissza a náci Németország ellen vívott küzdelemre. El tudjuk képzelni, hogy Roosevelt elnök azokban a napokban azt mondja, hogy kössünk békét, tárgyaljunk a túszokról, hívjuk vissza a csapatainkat, nem bombázhatjuk le Németországot, és nem szállhatjuk meg Normandiát. Ugye milyen abszurd dolog lett volna? Még csak nem is gondolt erre. Világosan kijelentette, hogy az ellenségnek feltétel nélkül meg kell adnia magát. Pont ezt kell üzennünk a Hamasnak is. Nem szabad mellé beszélni és gyengének tűnni. Világosan ki kell mondani, hogy a terrorszervezetnek feltétel nélkül meg kell adnia magát, és szabadon kell engednie az összes túszt. Lassan el is felejti a világ, hogy több mint 100 ember még ma is fogságban van. Ez háborús bűncselekmény. A Hamas volt az, aki megszállt egy országot október 7-én, és túszokat ejtett. Álljunk ki Izrael mellett, és amikor azt mondjuk soha többé, azt gondoljuk komolyan. Oroszországban vasárnap nemzeti gyásznapot tartottak a pénteki moszkvai terrortámadás miatt, amelyben legalább 137 ember vesztette életét. A támadást az iszlám militáns csoport, az ISIS vállalta magára. Az Egyesült Államokban is riadó készültségben vannak amerikai célpontok elleni külföldi támadások miatt.
A négy férfi, akiket a legkevesebb, mint 139 halálos áldozatot követő orosz koncertterem elleni támadással vádolnak, megjelent a moszkvai bíróság előtt. Súlyos bántalmazás nyomai látszottak rajtuk, mind a négyüket terrorizmussal vádolták. Az egyikük alig volt magánál a vasárnapi tárgyaláson. Mindannyian a közép-ázsiai Tadzsikisztánból származnak, amely Afganisztánnal határos. A mészárlás egy Moszkva külvárosában lévő koncertteremben történt, ahol a tömeg egy teltházas rockkoncertre gyűlt össze. A helyükön ülő emberek hallották a gépfegyverek hangját. Legalább négy férfi automata fegyverrel többször is a tömegbe lőtt, azután felgyújtották a koncerttermet. Az ISIS terrorcsoport afganisztáni társszervezete, az ISIS-K hamar magára vállalta a felelősséget a támadásért. Ugyanez a csoport volt felelős az amerikai katonák meggyilkolásáért az afganisztáni kivonulás során. Vladimir Putyin orosz elnök azt állítja, hogy a terroristák Ukrajnába tartottak, ahol az ottaniak arra készültek, hogy átengedik őket a határon. Kamala Harris alelnök szerint ez nem igaz. Nincs semmiféle bizonyíték erre. Valójában azt tudjuk, hogy minden jel szerint az ISIS a felelős a történtekért. Az Egyesült Államokat az aggasztja, hogy hasonló terrormerénylet történhet itthon is, vagy amerikai személyek ellen a tengeren túlon. Úgy gondolom, hogy nagyon is aggódnunk kell, mivel az FBI igazgatója megerősítette, hogy van egy embercsempész hálózat, amely pénzért szállítja az embereket és a migránsokat a világ minden táján, beleértve a déli határainkat is, és ők kapcsolatban állnak az iszlám állammal. Az amerikai határőrség vezetőjét is megkérdezték, hogy aggódik-e miatt. Bármelyik rendfenntartó tisztet meg lehet kérdezni, különösen azokat, akik a határvédelemben dolgoznak. Ez tart minket ébren éjszaka, hogy nem tudjuk, hogy ki jön be az országunkba, és mi a szándéka. Vajon fenyegetést jelentenek-e, és kihasználják-e például a déli határ sebezhetőségét? Eric Caron, az FBI egykori különleges ügynöke a CBN híradónak elmondta, hogy különösen aggódik az amerikai kikötők miatt, ahol a vám és a határvédelem a beérkező konténerek mindössze 3%-át ellenőrzi. 328 amerikai érkezési kikötő van. Mindegyiknek biztonságosnak kell lennie, de sok nem az. Caron szerint tavaly az összevont terrorista munkacsoportnak több mint 1000 ügye volt az alvó sejtekkel és a terrorista fenyegetésekkel kapcsolatban az Egyesült Államokban. Dale Hurd, CBN News. Ez aggodalomra adhat okot. Teljes mértékben egyetértek. Az ISIS-K az iszlám állam Khorasan régióban rövidítése, ami főként Afganisztán területén helyezkedik el. Az USA afganisztáni kivonulása után hagyták, hogy ez a csoport megerősödjön, és ennek eredményei a terrortámadások. Részvétünket fejezzük ki minden érintettnek Oroszországban. Ez a borzalmas esemény itt is megtörténhet, hiszen az Egyesült Államok az egyik első számú célpont. Az ő szempontjukból az USA nem csak ártatlan nézelődő, hanem egy célpont. És ez igaz az egész iszlám világban. A szeptember 11-i támadások csupán egy terv részei voltak, és folyamatosan hangoztatják az ideológiát, miszerint Izrael a kis sátán, és az Egyesült Államok a nagy sátán. Ezzel igazságosnak érzik, amikor megtámadnak minket. Ők így manipulálják az embereket. A jelenlegi külpolitikánkat nézve az látszik, hogy nem érti a vezetés, hogy ezek a csoportok milyen veszélyt jelentenek hazánkra. Miért küldenek 10 milliárd dollárt Iránnak a Hamasszal és a Huszikkal zajló konfliktus közepén? Így támogatják őket a terrorizmus szponzorációjában. Ők látják el a Hezbollahot fegyverekkel, és ezzel támogatják, hogy rakétákat lőjenek Izraelre. Ennek nincs semmi értelme. Itt van még egy dolog, aminek semmi értelme. A Hamas azt mondja, hogy támogatni fogják Oroszországot a terrortámadások után. Áll ebben a közleményben, amit kiadtak. Ezt olvashatjuk. Mi az iszlamista ellenállási mozgalom teljesen elítéljük a civileket célzó terrortámadást Moszkvában, ami több tucatnyi ember halálát és sérülését okozta. Mély együttérzésünket szeretnénk kifejezni
kedvezni az orosz vezetésnek és embereknek, valamint az érintett családoknak. A sérülteknek pedig gyors felépülést kívánunk. Szolidaritást vállalunk Oroszországgal, polgáraival és a tragédia áldozatainak családjaival. Hol élnek ezek? Hol? A zsidókat megölni rendben van. Ezzel ezt mondják lényegében. Hihetetlen, hogy van bőr a képükön ezt mondani. Az október 7-i terrortámadás és a világ felforgatása elfogadható? És még így akarják Oroszország melletti szolidaritásukat kifejezni. Ez egyszerűen őrültség. Ebben az őrültségben kérem, álljanak ki az igazság mellett. Ne ölj! Szerintem ragaszkodjunk ehhez. Ez remélhetőleg nem csak valami halvány remény, hogy meg lesz. Emellett álljunk ki. Ez ellen az elképesztő gonoszsággal szemben, ami terjedni látszik. Terry? Dan nem gondolta, hogy eljut a sürgősségire. A fiának kellett elvinnie a kocsihoz. Erős mellkasi fájdalmat érzett, azonnali műtétre volt szüksége. A fájdalom egyre erősebb volt, teljesen leuralt, minden erőm elszállt. Don Jokman 2022. április végén tapasztalt intenzív mellkasi fájdalmat. Felhívta a kardiológusát, aki azonnal a sürgősségi osztályra küldte őt. Féltem. Nem tudtam, mi történik. Annyit észleltem, hogy ez nem jó jel. Aggasztott, és a bensőmben folyamatosan imádkoztam. Reméltem, hogy nem lesz baj. Mivel a vezetéshez túl gyenge volt, Don a fiát, Brandont hívta, hogy segítsen. Még az autóba sem tudott beülni. Nagyon fájt. 10-12 lépés után belém nyilalt. Kértem Brandont, hogy segítsen. Belé kapaszkodtam, nem tudtam menni sem, úgy rakott be az autóba. Bevonszolt engem a kórházba. A texasi Austinban lévő St. David klinikára hajtottak. Az orvosok szívkatéterrel próbálták megállapítani a fájdalom okát. Azt mondták, elzáródott valami. Az egyik aorta rendben volt, a másik csak kicsivel rosszabb, a harmadik viszont teljesen el volt záródva. Csak a műtét segíthetett. Az orvosok azt mondták, sürgős szívkoszorú eret áthidaló műtétre van szüksége. De a műtét váratott magára. Vérhigítót szedtem, és a vérem nem alvat rendesen, ezért nem tudtak megoperálni. A műtétet 3 napra elhalasztották, remélve, hogy ennyi idő elég lesz. Imádkoztam az Úrhoz, hálát adtam, hogy velem van, és átvezet ezen a helyzeten. De nem csak Don imádkozott. Lánya Jennifer, az egész családot, a gyülekezetet, és akit csak ismert, mozgósított. Nagyon súlyos volt a helyzet. Tudtuk, mi forog kockán. Volt, hogy a félelemmel harcoltam, de bíznom kellett Istenben, és többet kellett imádkoznom. Tudom, hogy Isten meghallgatja az imákat, meghallgatja a népét. Akinek csak tudtam, szóltam, hogy járjanak közben. 3 nap múlva Don még mindig műtétre várt. Aznap este bekapcsolta a televíziót. Épp a 700-as klub ment, és így imádkoztunk érte. Látok magam előtt egy embert egy kórházi ágyon. Vagy már túl van a kezelésem, vagy most vár rá. Isten meggyógyítja. Isten meggyógyítja önt. Helyre fog állni az egészsége. Ahogy hall engem, a hite növekszik. Jézus önhöz megy és meggyógyítja. Vegye át a gyógyulását. Ez biztos, hogy én vagyok. Éreztem, ahogy rám száll az áldás, és Isten elkezdett szólni hozzám. Veled vagyok. Látom a problémádat. És meg fogom oldani. Veled vagyok. További 4 nap telt el, de nem mutatkozott javulás. Az orvosok úgy döntöttek, hogy nem tudnak tovább várni, és beütemezték a szívkoszorú érátkidaló műtétet. A műtét sikeres volt, de még mindig nem sikerült a véralvadási problémát megoldani. Jenniferék folytatták az imát.
Az imáimban nagyon őszinte voltam Istennel. Istenem, légy az édesapámmal. Ne hagyj el minket. Az apám a legjobb barátom is. Nem álltam készen az elvesztésére. Két nappal később megjött az áttörés. Hallottam, ahogy az orvosok egymás közt beszéltek, hogy megoldották az alvadási problémát. Az úr megtartotta a szavát. Dont egy hét után kiengedték a kórházból, és otthon folytatta a gyógyulást. Meghalhattam volna. Tudom, milyen közel voltam ehhez, de Isten beavatkozott. Keresztül vitt a műtéten, a rehabilitáción, és ma is jól vagyok. Don teljesen egészséges, azóta nem volt probléma a szívével. Napról napra közelebb érzem magam az Úrhoz. A szívembe helyezett dolgokat, és minél közelebb kerülök hozzá, annál inkább kijelenti magát nekem. Akkor tudjuk igazán tisztán látni Istent, és azt, hogy milyen erős, amikor benne vagyunk egy olyan szituációban, ahol mi magunk már semmit nem tehetünk. Nem tudunk irányítani. Isten szereti tudtunkra adni, hogy ő lát minket, ismer minket, hall minket, és az ő szíve vágya, hogy megérintse az életünket. Ezért legyen erős abban a helyzetben, amivel ma meg kell küzdenie. Akár önmagáért imádkozik, akár valaki másért. Legyen erős! Isten tegnap, ma és mindörökké ugyanaz, és szeretne ma beavatkozni az ön körülményeibe. Szeretném megemlíteni Juliet Hallidayből, Floridából. Évek óta nagyon szenvedett epekő problémától, ami erős fájdalmat okozott a bordája alatt. A mozgásban is akadályozta, és jelentős problémákat okozott az emésztésben. Nézte a 700-as klub műsorát, amikor az ima végén Gordon azt mondta, Julia, az epe hólyagja meggyógyult most, és minden fájdalom elhagyja önt, és minden fertőzés Jézus nevében. Amen. Julia úgy érezte, egy csiklandozó érzés megy rajta végig a bordája alatt. Felállt és elkezdett hajlongani minden irányba, föl leugrált, és minden fájdalom eltűnt. Olyan dolgokat tudott megcsinálni, amikre már majdnem egy éve nem volt képes. Halleluja! János evangéliuma azt mondja, hogy a nevünkön hívott el Isten. Itt van Patty Clarksville, Tennessee államból. 3 hónapja többféle allergiától is szenvedett. Folyamatosan váladékot köhögött fel, és nagyon rosszul érezte magát. A bordái nagyon fájtak, és olykor nehezen tudott lélegezni. A 700-as klubot nézte, amikor Terry azt mondta, hogy valakinek tüdő problémája van. Vegyen most mély levegőt. Isten meggyógyítja most ebből a problémából. Patty hittel a mellkasára tette a kezét, majd az égbe emelte karjait, ezzel is kimutatva bizalmát Isten felé. Hatalmas örömmel újságolja, hogy most már képes beszélni, nyelni és lélegezni. Fantasztikus! Dicsőítsük az Urat azért, amiket tett. Azokért a csodálatos dolgokért, amiket cselekedett. Mennyei helyekre ültetett minket, és szellemi ajándékokat adott nekünk. Név szerint ismer minket, számon tartja az összes hajszálunkat. Azért teszi mindezt, mert szeret minket. Amikor meggyőződünk erről a szeretetről, a hit nagyon könnyűvé válik. Ezért bízzunk benne, higgyünk benne, és hadd cselekedje azt, amit megígért nekünk. Urunk, mindenható Istenünk, mi hozzád jövünk, és az igédre támaszkodunk. A te beszéded reményre késztet minket. Te megbocsátod minden vétkünket, és meggyógyítod minden betegségünket. Név szerint ismersz minket, és a nevünkön szólítasz minket. Istenünk, nyújtsd ki a te karodat a gyermekeidre, és gyógyítsd meg őket. Újítsd meg őket, és mutasd meg, mennyire szereted őket, és törődsz velük. Legyél velük most, Jézus nevében kérlek. Van valaki, akinek a csontjaival vannak problémák, nagyon törékenyek. Nem tudom, mi ennek a neve, de úgy tudnám leírni, hogy borzalmas ezzel együtt élni. Isten új csontokat ad önnek. Újra legyen elegendő kálcium a csontjában. Isten képes erre, hogy megerősítse azokat. Legyen isteni erő a csontjaiban most, Jézus nevében.
Ne legyen több zúzódás, törés, és ne legyen semmilyen probléma. Jézus nevében, a feje búbjától a talpáig, az egész csontozata legyen egészséges. Legyen egészséges Jézus nevében. Valakinek egyfajta reszelősség van a beszéd hangjában. Diagnosztizálva lett ez a probléma, de nem múlt el. Néha kellemetlen is, de leginkább a kommunikációt nehezíti meg. Isten meggyógyítja most ebből. Csak kezdj el felemelni a kezeit, köszönje meg Istennek, és a hangja kitisztul, ahogy beszél. Meg fog változni, és újra normális lesz. Valaki másnak égő fájdalom van a lábfejében, a talpában. Nagyon duzzad. Égő érzést érez, és fájnak a lábai. Isten meggyógyítja. A neuropátia elmúlik, és teljesen meggyógyul a Jézus nevében. Valaki nagyon szenved a magas vérnyomástól. Megállapították a hipertóniát önnél. Isten képes arra, hogy ettől megszabadítsa. Megújítja az ereket, artériákat. Visszaállítja a vérnyomását normál értékre. Gyógyuljon meg most Jézus nevében. Más valakinek rendkívül erős fejfájása van. Nem tudom, hogy ez migréne, de nagyon erős. Egyre rosszabb és cselekvőképtelenné vált tőle. Isten meggyógyítja ebből, és elveszi ezt öntől. Most érezte is, ahogy elhagyja önt. Jézus nevében gyógyuljon meg, és legyen egészséges, és soha ne térjen vissza. Örökre szűnjön meg ez a probléma. Van valaki, akit rozeulával diagnosztizáltak. Pontosan nem tudom, hogy mi az, de Isten meggyógyítja belőle. Fogadja el. Istenünk, köszönjük neked, hogy te vagy a gyógyítónk, szabadítónk, megmentőnk. Köszönjük mindazt, amit értünk teszel. Legyél velünk most a Jézus nevében. A Róma levél egy versével búcsúzunk, mert minden, aki segítségül hívja az Úr nevét, megtartatik. Isten áldjon neked!